Üdvözlök minden régi, új és leendő kedves motorost a csatornámon. Ebben a videómban főként a leendő motorosoknak szeretnék segítséget nyújtani személyes tippjeimmel, még a motorozás megkezdése előtt. Ahogy említettem, ezek csak a személyes tippjeim, tehát nem biztos, hogy mindenkinek tökéletes lesz, de igyekeztem jól átgondolni, és valószínűleg, hogyha meghallgatod vagy megfogadod ezeket a tippeket, kisebb eséllyel fogsz mellé nyúlni a kezdésnél. Kezdjünk hát bele! Az első tippem nem más, mint hogy végezz kutatómunkát. És ez a kutatómunka főként a saját igényeid és lehetőségeidre vonatkozzon. Gondolok itt arra, hogy mikor fogsz tudni motorozni. Hétvégéken, hétköznap, munkába járásra használnád a motort? És ahogy az sem mindegy, hogy 30 vagy akár 600 kilométert mennél vele naponta. És itt legyél magaddal nagyon őszinte, mert rengeteg motorossal beszéltem, és mindenki azt mondja, hogy sokkal többet tervezett menni, mint amennyire valójában volt ideje. A következő és nagyon fontos kérdés, amit fel kell tenned magadnak, az, hogy hol tervezel motorozni. Városban? Országúton? Akár terepen? Autópályán? Vagy akár versenypályán? És hogyha megvan a helyszín, akkor nézzük meg azt is, hogy kikkel fogsz motorozni. Értelemszerűen nem muszáj társaságban motorozni, de nagyon jó móka. Viszont itt figyelembe kell venned nem csak azt, hogy milyen motorokkal fogsz együtt menni, hanem azt, hogy milyen a társaság temperamentuma. És hidd el, kezdőként nem a legbölcsebb dolog megmutatni a tapasztalt motorosoknak, hogy te is tudod húzni a gázt. Fontos a társaságnál megemlíteni, hogy kezdőjogosítvánnyal utast még nem szállíthatsz a motoron, ezt csak bizonyos gyakorlati idő letelte után teheted meg. És most, hogy nagyjából körvonalazódott benned, milyen igényeid vannak a motorozással kapcsolatban, nézzük meg a következő tanácsomat, ami nem más, mint a lehetőségeknek a megvizsgálása. Úgy tartják, hogy minden hobbit, ha rendesen csinálsz, akkor az drága. Ez különösen igaz a motorozásra, mert ezt nem lehet nem rendesen csinálni. De persze felmerülhet benned, hogy a hobbinkról van szó, ott mindegy, hogy mennyi pénzbe kerül. Ez kezdőként nem feltétlen igaz, érdemes addig nyújtózkodni, ameddig a takarónk ér, így javaslom azt, hogy gondold át, mik a lehetőségeid anyagilag. Ha nem vagy tisztában a költségekkel, készítettem egy korábbi videót, hogy mennyibe kerül motorozni, link a leírásban, katt oda. Viszont az ott felsoroltakon túl számolnod kell még a szervizelés költségével is, illetve az üzemanyag költséggel, ami hobbi motornál ritkán tétel, de ha munkába járásra vagy napi használósnak tervezed, akkor érdemes kalkulálni ezzel is. És a sok drága dolog után megköszönöm, hogyha feliratkozol vagy nyomsz egy lájkot, mert az legalább ingyen van. Köszi! Visszatérve a lehetőségekhez, nem csak az anyagiakra kell gondolni. Nagyon fontos az például, hogy hol fogod tárolni a motorodat. Vagy olyan szerencsés, hogy fűtött garázsban tárold? Vagy udvarban? Ne adj Isten a szabad ég alatt az utcán? Érdemes erre előre gondolni, és a lehetőségekhez mérten biztosítani a lehető legjobbat a szeretett vasadnak. Főként a lopás és az időjárás elleni védelemre kell megfelelő figyelmet fordítani. És most, hogy átgondoltad, mik az igényeid és mik a lehetőségeid, gyanítom már körvonalazódik benned az, hogy milyen ruházatot, milyen felszerelést és milyen motort szeretnél. Mert ugye nem mindegy, hogy egy egyrészes bőrruhát sportmotorral, egy könnyed ruházatot valami munkába járóssal, netán valami crossmotort, esetleg mind a hármat egyszerre szeretnéd. De igazából mindegy is, mert végül is be kell szerezni ezeket a dolgokat, így elérkeztünk a következő tanácsomhoz, a vásárlás előtti és közbeni tippekhez. És vegyél bármit, általában azt szoktam javasolni, hogy azt tedd meg személyesen. Ennek nagy előnye, hogy a terméket egyből megtapinthatod, felpróbálhatod, akár a boltban több hasonló termékkel is összehasonlíthatod, és ezen túl van még egy hatalmas előny a személyes vásárlásnál, az nem más, mint maga az eladó. A legtöbb motoros boltban felkészült kollégák, motorostársak fognak neked segíteni abban, hogy milyen ruházatot válasz, és hogy azok a termékek megfelelően illeszkednek-e a testedhez, megfelelően ellátják-e majd a védelmi funkciójukat, mert nincs is annál rosszabb, hogyha rajtad van, de nem ér semmit. Persze előfordulhat, hogy csak online vásárlásra van lehetőséged, ettől sem kell megijedni. Mindenképp figyelj arra, hogy legyen visszaküldési és méretcsere lehetőséged, illetve ilyenkor nagyon jól jön egy tapasztalt motoros barát, aki meg tudja rajtad nézni, hogy helyesen áll-e a ruha, jól áll-e, és itt nem feltétlen divattanácsokra gondolok, hanem a korábban említett biztonsági szempontokra. Nagyon fontos azt is megemlíteni, hogy csak az a ruházat fog téged megvédeni, amire rajtad van. Ebből kifolyólag lehetőleg vegyél meg mindent, amire szükséged lehet, és inkább öltözfeltetőtől talpig megengedhető áru motoros termékekből, mint hogy csak egy prémium minőségű ruhadarabot vegyél magadnak. És ha már a ruházatod megvan, akkor vegyünk egy motort is.
És mivel a motor a legmeghatározóbb és egyben legdrágább része is az egész motorozásnak, érdemes körültekintően tenni ezt. Mielőtt elrohannál a kereskedésbe és megvennéd a szíved választottját, nézz utána az adott típusnak, kicsit informálódj akár típuscsoportokban vagy szerelőknél is. Következő lépésként pedig azt tudnám tanácsolni, hogy menj el és nézd meg élőben az adott motort. Ez persze új motoroknál tök egyszerű, mert bemész a kereskedésbe és ráülsz, kipróbálod, körbesétálod, használtaknál persze keresni kell egy olyan helyet, ahol van belőle elérhető példány. És legyen az új vagy használt motor, mindenképp azt javaslom, hogy ülj fel rá a kereskedésben, mert az nagyon-nagyon sok mindent eldönt. Én személy szerint bele voltam esve egy Suzuki SV650-be, a Naked változatba, de miután ráültem egy kereskedésben egy használt példányra, rájöttem, hogy egyáltalán nem kényelmes számomra. Ettől még nem mondanám azt, hogy ez egy rossz motor, csak én nem éreztem otthon magam rajta. És ha a személyes találkozó, illetve az üléspróba után is megvan az összhang, akkor kezdj el nézelődni az adott példányok terén. Vásárolj akár kereskedőtől vagy magánszemélytől, teljesen mindegy, azt mindenképp javaslom, hogy vagy egy szerelőt, vagy egy józaneszű magánszemét barátot vigyél magaddal. Ez különösen azért fontos, mert amikor ott állsz a kiszemelt példány előtt és elönt a rózsaszín köd, akkor hajlamos az ember nem észrevenni bizonyos hibákat, ami később zavaró vagy akár költséges lehet, és erre egy szerelő tökéletes, de ahogy mondtam, hogyha egy műszaki érzékkel megáldott barátodat viszed, ő is fel tudja rá hívni a figyelmed. És most, hogy rengeteg mindent átgondoltunk, megvettünk, lényegében megvan mindenünk ahhoz, hogy motorozni tudjunk, evezzünk egy picit más vizekre. A következő tippem az először egy kicsit furának fog hangzani, de remélem, hogy mire végigmondom, áttekinthető lesz, hogy mire is gondolok. Motorozz fejben. És itt nem arra gondolok, hogy otthon a kanapén ülve sörrel a kezedbe képzeld el azt, hogy a horizonton száguldasz 200-zal. Mivel a motorozás különösen veszélyes üzem, ezért érdemes rá fejben is felkészülni, hiszen itt tényleg csak magadra tudsz vigyázni. És a fejben való felkészüléshez nem feltétlen kell a motoron ülnöd. Bármilyen hétköznapi közlekedés alkalmával, üljél akár autóban vagy kerékpáron, tudsz figyelni az adott jelekre, ami szükséges lehet a biztonságos közlekedéshez. Motorozás nélkül is be tudod gyakorolni a preventív vezetést, figyelve a többi közlekedő mozdulataira, jeleire, viselkedésére. És mivel motorosként a sokkal kisebb és gyorsabb leszel a többi résztvevőjénél a közlekedésnek, kezdj el előre gondolkodni. Akár 2-3 autóval, vagy több másodperccel előre nézd át az előtted lévő utat, lehetséges kereszteződéseket, veszélyeket keresve. Ezek a technikák motoron létfontosságúak, de hidd el, hogyha épp autóban ülsz, akkor is nagyon hasznos, és jobb sofőrré fogsz válni tőle. Emellett, hogyha napi szinten használod ezeket a technikákat minden közlekedési eszközön, akkor rutinszerűvé fog válni, és egyszer majd megköszönöd saját magadnak. És ha idáig eljutottál a videómban, akkor a legfontosabb tanácsomat most jutalmul megkapod. Mivel most indulsz, vagy már el is indultál a motorozás csodálatos útján, arra kérlek, hogy ne állj meg. Gyakorolj és gyakorolj. Legyen szó egy nagy parkolóban manőverezésről, a közúton, vagy akár vezetéstechnikai tréningeken. Mert attól, hogy teljesítetted a rutinvizsgát, illetve a forgalomvizsgát, ez a tudás nem marad meg örökké, ezt ébren kell tartani és gyakorolni kell. Ha eljutottál idáig a videómban, nagyon szépen köszönöm a figyelmed, remélem, hogy tudtam neked segíteni a motorozásra való készülés közben. Ha tetszett a videóm, akkor kérlek nyomj egy lájkot, vagy iratkozz fel a csatornámra, és hogyha még mindig itt vagy, akkor a kommentedbe foglalod bele a vízibicikli szót, innen fogom tudni, hogy végignézted a videót. Találkozzunk az utakon. Sziasztok!